Sziasztok, én Kolozsika lennék, és itt van velem Crafter 345. Sziasztok! Na hát, amint a bejelentő videóban is volt, Nova craftozni fogunk a Mesterem cím. Be is tölt. Oké, betöltött. Hát most nincs semmi a kezembe éppen, de ki is veszem. Itt a Crafter, ő így néz ki, én meg ugye úgy nézek ki, hogy szárnyam meg mindenem van. És full diába vagyok, amíg a Crafter egy aranymelles, egy aranylábszárvédő és vassisak és vaslábas. Jól nézek ki? Hát én be is rendezkedek. Nekem ilyen textúra packen van. Gyorsan beraktam egy textúra packet, de miért ilyen bugos? Nem kell gyémánt kapa. Miért ilyen bugos? Úristen! Hogy ilyen bugos? Oké, akkor innen rendezkedek, mert bugos volt az egész. Láthattátok, hogy a vaskartból gyémántbolta lett. És ugye a kardom élőtt, szikra 2, a csákányom tör 3, 24 enchantolt aranyam van, Crafternek a baltája élőtt, súlytő tör 3 ízöt, és neki is gyémánt boltája van, meg gyémánt csákánya. Hát ez is lenne, vissza is váltok széve. Oké. Mehetünk is. Ezt a szép kis falut mi építettük. Crafterrel. Crafterrel. Még bulit fogunk rendezni, az is videóra kerül. Ahogy bulit rendezünk ebbe a kis kuckóba. Hát nagyon jó lett, szerintem vízesés, meg izé is van, répaültetvény. Hát a buliba úgyis lesz taposva, szóval akkor rendezzük, amikor megérik az egész. Hát nem tudom, mit csináljunk ebbe a videóba.